Oké, hová landoljunk? Ugorjunk, mondjuk ide. Egy jó kis helyet. Többé ne landoljunk ide. És most hova menjünk? Ugorjunk ide. De semmi nincsen itt, csak fa. Nézd, egy város. Oké, keressünk fegyvereket, shieldeket, materiálokat, és 2 perc múlva találkozunk. Hello. Hello. Találtál fegyvereket? Nem, én találtam valami jobbat. Mit? Ezeket. Cigaretta? Miért? Mert van egy ötletem. Nézd meg. Első lépés. Elrejtjük ezeket a pályán. Második lépés. Elbújjunk. Harmadik lépésre az ellenfelek elkezdenek keresni minket, de nem fognak találni. Ezért leülnek uratkozni. Ha elkezdik szívni a cigarettát, és amikor 65-75 évesek lesznek, meghalnak! Ha-ha-ha-ha! Ez a legrosszabb terv. Ellenségek! Gyerünk! Abba hagyták a lövést. Szerintem újra töltenek. Fedezz engem! De nincsen fegyverem. Francba! Akkor nézd ki és mondd meg, hol vannak. Oké. Na, látsz valamit? Nem látok semmit se. Várjunk! Ezúttal essünk egy kis vörösbe és szerez te is fegyvereket. De elmondhatom neked az ötletemet, amivel nyerek? Nézd az ötleteidből. Kérlek. Ó, látom az ellenséget, nézd! Hol? Ott, nézd! Hol ott? Hát az ott a fa mellett. Melyik fa mellett? Mert ha körbenézel, mindenhol vannak fák. Hát nem is tudom, magasnak tűnik, vannak rajta ilyen, nem is tudom, levelek, ja. Ja, igen, ami zöld és barna kérge van. Igen, az lesz az. Ilyen az összes fa. Még meghallanak minket. Hé, látom őket. De mit csinálnak? Barmok, és még csak nem is figyeltek. Várjunk, van egy ötletem. Gyerünk, már mindjárt ott vagyunk fent. Alig várom már, hogy felérjünk. Tudod, ez sokkal egyszerűbb lenne, ha felállnál a kosárból és segítenél tolni. Olyan vagy, mint egy kislány. Hogy lehetsz ilyen nehéz? Most ledagadtoztál. Az nem jelent semmit, csak úgy érzem, mintha a kosár tele lenne téglákkal. Valószínűleg azért, mert 100 darab tégla van nálam. De nem baj, hiszen mindjárt ott vagyunk fent. Ez az! Megcsináltuk. Ó, ez nagyon király volt! Csináljuk megint. Nem csináljuk ezt megint újra. Legalább megpróbálhatnánk nyerni egyet. Tessék, hoztam neked shieldet. Ez micsoda? Shield, idd meg. Én láttam már shieldet, és ez nem így néz ki. Idd meg, extra segítséget ad. Ja, de ez kék.
És akkor mi van? Nem tudom, csak furán néz ki. Csak hidd meg! De ez nem veszélyes. Tudod mit? Add ide nekem, majd én megiszom. Ne, várj, megiszom. Amúgy szerinted mente van benne? A szabadban vagyunk, a Storm közeleg, és nincs időnk erre. Oké, csak mondd azt, hogy mente van benne. Oké, menta íze van. Mi az? Azt mondtad, hogy menta ízű. Én csak elmondtam, amire kértél! De azt kellett volna mondanod, hogy menta van benne. Azért mondom így, mert úgy van benne. Nézd, több életem van, amiért megittam. Ó, hát akkor... Várjunk. Honnan tudod, hogy úgy van benne? Oh, na ne, már megint! Túléltem, mert megittem a pajzsokat, és nem kaptam sebzést. Jaj, ne. Nincs időd újraéleszteni engem. Itt kell hagynod. Oké, szia! Hé, állj meg! Nem mondhatom el az utolsó szövegem. Oké, de siess. Jaj, ne! Haldoklom. Olyan fiatal voltam még. Olyan sok dolgot csináltam volna még. Akartam egy gyereket. Ki akartam olvasni egy könyvet. És megszört! És most meghalok. Hagyd abba a hisztit, ki kell jutnom a Stormból. Ez megteszed nekem az utolsó kívánságom. Mi az? Énekeld el. A Gucci Ganget. Ez volt az anyukám kedvenc dala, és az enyém is. Sok szép emléket hozott nekem. Én ezt nem éneklem el. Na, lécike, ez az utolsó kívánságom. Én mindjárt meghalok. Itt vagyok a Stormban, ami normális, mert mindenki meghal, kivéve az utolsó, és ez a játék lényege. Meghalunk, újra próbáljuk, meghalunk, újra próbáljuk, aztán meg a végén megunjuk. Te egy rossz barát vagy. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.